Kovik szide, Kovik szoda, jó kell kinézni, szervusz, drága követő rajongót, urátán tanítottad, ugye? Nem hülyeszked el. Már nálam 11-11 van, de itt a sütőn, anyukám, meg itt is már dél van, jó pofa vagy. Állítsad át a órát, mert utána meg idegbe leszel. Aztán várj, anyukám, lököm föl a glémglót. Hát ez nem képzeld, nem fogok kizé fölrakni egy jó lila maszkot, mégiscsak a úrnapja van, ha ki kell magam kerázni előkelően, érted? Te, kézzel-e Bubival tegnap vizét néztünk, egy nagyon jó filmet néztünk, azt hiszem az a címe, hogy Szétszakítva, majd mindjárt megkeressem neked, Németországban játszódik, 1930-as években indul, amikor bepuposítják magukat a nácik. Képzeld el, és egy családról szól, egy német családról, tényleg nagyon szomorú, megrázó, és nagyon érdekes. És akkor nagyon érdekes maga a film, hogy tudod, ja hát ugye úgy van, hogy ez a Kani, az zsidó származása, a felesége meg német. Na és akkor el kell hagyni a gyerekeket, két gyerekük van, két cuki gyerek, azokat elküldik Angilaliba, érted, hogy ott részeljék át a háborút, mert ugye ők zsidónak számítanak. A feleség ott marad Németországban, ugye onnan nem is tud aztán kijönni, végig ott van a háború alatt. A Kani meg elmegy kérlek szeretette, és a legnagyobb tisztelettel Kubába, oda emigrál. Na és amikor visszajön a háború, ott aztán ide alávág egy gyereket, egy kis kubai nő alá, minden, hogy ott is van egy élete. És akkor visszajön Németországba, és igazából végig meg van különböztetve. Tehát, hogy az mutatja be, hogy leomlik 10 év után a náci rezsim, és még mindig fönnmaradnak ugye ugyanazok a bírók, ugyanazok az emberek, ja, mely jogász a Kani, ja, mely jogász. Na várjál, most meg egy másik dokumentumfilmet nézek, az orosz, láttad a kis nénit? Ez meg a cári rendszer összeomlásáról. Ez egy volt fehér orosz asszony. Nézzenek, hogy milyenek voltak a fehér oroszok? Nézzenek? Egy elegáns kis nő, látod? Gyönyörűen beszélt angolul, anyukám. Most épp ezt a könyvet olvasom, amikor milyen intézetekbe jártak a lányok. Szóval ez egy másztori, de most képzeld el, hogy annyit tudjál, és akkor fogja magát, és visszajön Németországba, és ugyanaz a náci rendszer van. Szépen úgy ilyen védés-dacszövetségben, mint nálunk most, védés-dacszövetségben vannak, nem ítélik el egymást, nem mondják ki, nem követi meg magát a társadalom, és pont ezt mondja a Kani, hogyha nem adunk számot a bűneinkkel, akkor hogy tudunk előbbre lépni, és ezt Németország meglépi, és egyébként nem akkor, mert ez az 50-es években játszik, jóval később, amikor megkezdődnek ugye azok a háborús perek, meg minden, és egyébként ki tud lépni, hát Magyarország az nem igaz. Nézd meg itt, nézd meg őket! Nézd meg, az a György király, látod? És Miklós cár. Unokatestvérek voltak. Ilyen nyugám. Na, óriáciban vagyok. Te kézzed, ezt elmondom neked, nagyon őszintén, hogy ilyenkor elkezdek olvasni egy könyvet. Elolvasok 1.200.000 könyvet, mondjuk most a Romanovokról, ugye, vagy az orosz arisztokráciáról, vagy nem tudom. Itt van George Fifth. Utána megnézek 122 dokumentumfilmet, és taka a témának. Letudom, jó nézek, kimegyek tovább, már lököm rá magam a másikra. Ugyanez, a holokauszt, én mindig valamiről puposítok. Jó nézek ki. A követőim és rajongóim elnézést csak hozták a izét, mert hogy következő van, hogy főzök. Tudod? És most néztem, hogy a Manyi, anyukám, a Latyi Manyi indított egy új YouTube csatornát, és minden különleges. Az, amit te nem tudod megcsinálni, érted, anyukám, mert argentin, nem tudom én, steak, meg magri, kanár, pomerániai, nem tudom mivel. És most én is ezt akarom csinálni, csak én rakott krumplit csinálok. Tehát. Kezdem. Azaszói mangalica kolbászból készített pomerániai krumplival megspékelt indonéziai tojással fogom készíteni neked, egy belorusz tejfölcsodát fogok használni hozzá, mindehhez pedig olyan kaszulé lárdó,
Ez nem kasszulé, hanem egy Castelnaudary lárdon szalonát fogok használni, amit nem tudol te beszerezni, és tulajdonképpen egy alpesi linci vaj különlegességet használok. A tepsis egyébként végtelenül különleges, megmondom őszintén, ilyen tepsit te nem szerzel be, mert hogy ez egy belorusz acél tepsi. Tehát a következő van. Most megfő, egyébként Evian vízbe főzöm ki magát a krumplit és a tojást, ugye, a pomerániai krumplit és a, mit mondtam, kasztíliai tojás, hogy milyen ló, azt nem tudom, elfelejtettem. Utána ugye a belorusz acélból készült tepsibe, ugye ezzel a bizonyos vajjal, ugye ez a linci vaj különlegességgel, nem tudod beszerezni, ne is álmodjál róla. Utána ugye nagyon fontos, hogy ezek a kolbászdarabok, érted, a mangalica, hát igen, ezek a kolbász darabok, érted, ezek korzikai mangalica kolbászok, amelyek szelíd gesztenyével úgynevezett mangalica de marron-nál fogom ezt készíteni, csak hol van az én Fidzsi szóm? Tudod, én a Fidzsi szigetekről hozatom a szót, ugye, hogy megfelelő legyen, különben az egész rakott krumplimnak taka, hogyha nem a Fidzsi szót használom. Na most föl, hát több idő kell ugye a pomerániai krumplinak, ugye, úgynevezett kartoffeln, sokkal több idő kell, mint azt gondolod, és akkor itt ilyenkor várok, tudod? Általában itt kopogok és várok, hogy a udvarnyád nem készülsz el. Jó, hagyjál engem főzni, érted, de és utána, hát utána meghívok különleges vendégeket, mondjuk Bubit meg Sanyit, aztán taka. Jó, hagyjál főzni, millió az ügy, ha hidegben vagyok. Pipa vagyok. Hagyjál már békén, mert nem igaz, hogy nem tudod engem békén hagyni. Pipa vagyok. Mert én nem tudtam, érted? Csicska, Covid miatt, érted? Én nem tudtam fölökni magamra, érted, hogy plusz fogszorom legyen, és ez érted? Mégiscsak a halloweeni nemzeti ünnepet tartjuk. Tök takarmány, tök fejet akartam rajzoltatni magamnak. Azt hittem, hogy valami sztársminkes, érted, majd csinál, halálfejet nekem, vagy csontvázat csinál. Erre semmi. Hát itt a Covid miatt. Nem érdekel engem, én most kikerázom magam. Jó fogok kinézni, a számat ide fölmetszem, és ünnepelem én is a nemzeti ünnepet. Hát jó pofa vagy. Hát novegy van. Hát tegnap volt Halloween. Mindenki jött, ment. Én meg itthon puposzíthatom magam. Te, hát fölrobbanok. Hát fölrobbanok. Nekem ebből semmi nem jutott, érted? Hát majd megőrülök, majd megvadulok. Egyébként, drága arany követőim és rajongóim, halottak napja minden szentek, ugye, most nem mondom, hogy nem boldog, halottak napját kívánok, de ugye minden szentnek van. Ilyenkor egyébként Mexikóban, Yucatán félszigeten, ugye, a Katrinákkal vonulgatnak, halálni, tudom, kik azok a Katrinák, majd megmutatom. Milyen jó kis ruhákat raktam ki. Kicsit összehasonlítottam a Hungarian TV-festőnt, meg a angol TV-festőnt. Anyukám, jelmezbe. Egész évben Halloween van tulajdonképpen, hogyha a televíziós műsorokat elnézem, ott végig Halloween-ban vannak, olyan szörnyelán a kötődnek a kisnök. Rami is, de meg nincs nagyon. Szóval kézzel, de ez a Katrina minden, és kézzel, de, hogy ilyenkor ugye a föld alól az alocsákat várják, ilyen nem kópol. Anyukám, egy kis krémet lökök a puposzból. Anyuk, ki van találva? Ezt majd mondom, mikor vegyél. Most egy picit még legyél türel, egy két hét, és te olyan állat hozok neked, de ne tudjál volna. Olyan állat hozok a klinikást, hogy megőrülsz meg, vagy intéztem neked. Mert mondtam nekik, csak úgy, hogyha követő. Na de visszatérzed, szóval ezeket a kopál füstölőket meggyújtogassák a mexikóiak, és ezzel elkezdik a föld alul, hogy két világ van, és várjál meg egy kicsit, illetve száj, két világ van, és elkezdik vendégül látni ugye az alocsákat, ezek ilyen föld alatti manócskák egyébként, és azért van ott két világ, ugye, mert vannak ezek a szenotékák. Tudod, na, becsapódik a izé, a meteor becsapódik a Yucatán felszigetre, pifanyuk, jó pár millió éve,
föld alatti barlangrendszer, kialakul ugye ezek az úgynevezett szenotékák, és ezáltal ugye megjelennek, ugye, dinoszauruszoknak szájé taka, az egész földnek taka, és akkor kialakulnak ezek a szenotékák, és akkor két világ van. Most az alsó világban vannak ugye az alocsák meg a halottak, ugye, ez egy ilyen víz alatti barlangrendszer, fölül meg az emberek. És az alocsák mindig meghülyéskedik az embereket. Ezek ilyen manócskák, akik ellopnak mindenféle. Tényleg kupit csinálnak a lakásban, ebben nagyon hisznek ott, és egyébként állítólag tényleg létöznek, nem tudom. És ilyenkor vendégül látják, és ugye a kopált, azt azért, vagy mondtam, hogy kopál ilyen füstölőket, azért laknak, mert hogy vendégül látják őket, és a halottakat is vendégül látják, és a francia művész az, aki ezt az úgynevezett Katrinát, ugye ezt El Katrinát megalkotja, halálos. Hogyha ugye ezeket a Katrinákat, de ez már csak egy ilyen kulturális dolog, de ami a lényeg, tehát ők vendégül látják, milyen, ezt a popoz hátteret akartam, vendégül látják a halottakat, és ilyenkor képzeld a mexikóiak, megterítenek, kitaknak kis bort, piát, ezt, azt, tamaszt, halálosan élvezik, úgyhogy képzeld el, hogy ott így történik a halottak napja, mi meg ugye gyertyákat gyújtunk, kimegyünk a temetőbe, és ilyenkor például érdemes neked a temetőbe kimenni, még akkor is, ha nincsenek ott esetleg szeret. Teid, mert mondjuk nekem ugye Franciaországban vannak, gyönyörű a temető, te mindenhol pislognak a kis lámpák, a kis fények, a gyertyák, csodálatos, érdemes elmenni, meg ugye hát anyukám, befesteni magad, szádat fölvágod a nyakadig, hát ez is egy a Halloween anyuka, gyerekkorom anyukám, engem az asztal körül kergettek, hogyha nem volt Halloween, jó pofa vagy. Én már felajzva, hát ez nem, te meg tire fergeled, mi? Hogy játszom vele. Hát játsz, így nézzen, ilyen gyönyörűen játszik a pipike. Gyönyörűen játszik, ami... Nézze rá. Na, hát anyuka, én meg rakom el a tojást, érted? A nagy green-eget szájé. Tavaszig meg nem foglak látni tégebe. Azt mondják, hogy ezt télen is lehet használni, de... Én most ezt lököm, ne itt tudod, a tartókat levettem. Már... Oh, te olyan idegben vagy. Tehát a green-eget ilyenkor kitéliesíteni kell. Lököm rá ezt a puposzizét, ez mindjárt meg fogod te látni, aranykövető, aranyrajongó. Ezzel szépen így elteszem, és szállja a többi alkatrész meg, így letakáztatom a pinyóba. Hát, téliesít a Cilla, jó pofa vagy. Ezeket is be kell téliesíteni, a nagy ezzel pupos cikászpálmát is. Szóval van gond, követő rajongó. Nézd meg.